Nyikolaj Szergejevics nem szereti a repülést. Utazásai során, amikor csak teheti, vonatra száll. Erre a távoli északi településre azonban április közepén nem lehet máshogy eljutni. A vonat több száz kilométerre elkerüli a vidéket, a folyók jegén vezető autóutak pedig már nem biztonságosak. Ebben az évben szokatlanul korán köszöntött be a tavasz. A fiatalember, akit a pásztorok küldtek a vendég elé kísérőnek, másnak képzelte a messzeföldön híres férfit. Nyikolaj Szergejevics első látásra jelentéktelen ember benyomását kelti. Korát nehéz megállapítani, és azt sem tudhatja senki, hogy honnan szerezte, vagy örökölte azokat a csodás képességeket, amelyekkel az élet legkülönbözőbb területein bajokat képes orvosolni. Állítólag az állatok nyelvén is beszél. Sokan persze kételkednek tudásában. Egy gátlástalan, iszákos alaknak tartják, akinek a körülmények gyakorta szerencsésen a kezére játszanak. Nyikolaj Szergejevicsnek igyekeznie kell. Hosszú ígérgetés után a szarvasok tavaszi vándorútja előtti utolsó napokban érkezett végre meg. A folyók nem sokára áradni kezdenek. A csordáknak, ahogy már évszázadok, vagy talán évezredek óta minden évben el kell indulniuk a hegyekbe, a nyári legelőkre. A gázlókon való átkelés közben pedig lehetetlen elhárítani az állatokra leselkedő veszedelmet, ami a pásztorok sok nehézsége mellé, mint sötétülő árny szegődött. Nyikolaj Szergejevics azonban nem siet. Úgy tartja, ahhoz, hogy kiderítse, mi is történik valójában, előbb fel kell térképeznie a környéket. A reptér várótermében eltöltött rossz álmokkal tűzdelt pihenője után kísérőjével betér a település közösségi házába, amit a helybéliek egyszerűen klubnak neveznek. Кто плавал, тот знает, да? Ну что? Хохлы прищурились. Где наша не пропадала?
Сейчас. Танцы! Гуляй, рванина! От рубля и выше! Я! Мать! Перемать! Твою я! Думаешь, ты работаешь, да? А я нет, да? А? Глаза! Глаза! Я сейчас вам все проблемы решу. Есть проблемы? Да, понял. Проблем нет. Так проходит жизнь. Ты здесь сидишь, я там сижу. Там мы ложимся, спим, встаем, просыпаемся. Да? Че на меня смотришь? У нас сегодня праздник. Я приехал. Эх. Любовь нечаянно нагрянет. Весна, зима, дети, смерть. Что нам мешает быть? Нам мешает быть, что мы богаты, да? Так богаты! Да! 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 Да!
Túl gazdag ahhoz a világ, hogy békességben éljen. Nyikolaj Szergejevics alkalmi hallgatósága előtt rendszerint ezzel a mondattal zárja gondolatait. A hatás soha nem marad el, legalábbis az, amit önmagára gyakorol. A fiatal mansi pásztornak nem dolga azon töprengeni, hogy jó, rossz vagy okos embere Nyikolaj Szergejevics. Attól azonban fél, hogy a klub büféjében árusító fiatal nő összeszűri a levet a jövevénnyel. A helyi szépasszony férje, aki tűzifát hord a klubba, az a terepjáró sofőr, akinek másnap reggel a tajgába kell szállítania őket. A faluban gyorsan terjednek a hírek. Tudni vélik, hogy a vendéget, aki pohár számra nyakalja a vodkát, a sofőr rajta kapta a feleségével és fahasábbal leütötte. Mindebből egyelőre annyi igaz, hogy Nyikolaj Szergejevics valóban csúnyán berugott az este. A három mansi asszony már hallott az idegenről. Tudják róla, hogy a pásztorok kérésére érkezett hozzájuk. A szarvasok jövőjétől az ő életük is függ. Nincsenek meglepve, hogy ilyes formán találkoznak a férfival. Nem egyszer hoztak már vissza az életbe átfagyott, részeg férjeket. Most könnyű dolguk van. Egyrészt, mert Nyikolaj Szergejevics éppen a kazánház előtt esett össze, másrészt látszik rajta, hogy kemény fából faragták. Több órán át feküdt a fagyos utcán, és még lélegzik. Amint alacsony, inas, szikár testét tapogatják, érzik szokatlan erejét. Ha vissza akar jönni, akkor visszajön, mondogatják az asszonyok. Sokan azért fagynak meg, mert túlságosan megtetszik nekik a másik oldalon. E világra való visszatérése alatt Nyikolaj Szergejevicsnek régi kuszatörténetek kavarognak a fejében. Mint már sokszor, delíriumból való kihátrálása közben feldereng előtte élete első és talán utolsó szerelme. A lány egészen fiatal volt, és ugyanazon a nyelven beszélt, amelyen most a három asszonyság diskurál felette. Nyikolaj Szergejevicsnek az erős nyomkodások, dörzsölések a testén olybá tűnnek,
mintha csak az egykor elvesztett lány érintené. A terepjáró sofőr órák óta várakozik Nyikolaj Szergejevicsre a megbeszélt helyen. Azt szeretné, ha még ma elindulnának. A férfi úgy érzi, az idegen érkezése óta bizonytalanság kerítette hatalmába. Felesége nem titkolja érdeklődését Nyikolaj Szergejevics iránt. Nem az a fajta nő, aki véka alá rejti gondolatait. A sofőr nem bírja tovább az ücsörgést. Nyikolaj Szergejevics a terepjáró zúgását meghallva a legnagyobb nyugalommal sétál ki a klubból, mintha csak friss levegőt szívna. A fiatalasszony is utána ered. Talán ennek köszönhetően a férj nem mozdul.
A folyóparti házaknál vérbefagyott kutyák tetemét húzzák elő a hó alól. Az embereket megdöbbenti a hír, a farkasok már a faluszéli utcákig merészkedve gyilkolnak. Fel sem falták távoli emberhez átpártolt rokonaikat, csupán halálos sebet ejtve rajtuk otthagyták őket gazdáik szörnyűködésére. Egy Zürjén és egy Mansi család vesztette el házőrzőjét. A házakban nem hallottak fenyegető zajt vagy ugatást. A támadás csendben történt. Nyikolaj Szergejevics az idő sürgetése ellenére elhatározza, meglátogat néhány környékbeli idős embert. Amchi hummus yang hu pali je, amchi taga hotu li je lo, hummus nyok sawat in plong pedik, pungku mosa wang nago, tor lapa pini monshi yago, akpa tor same gachema, eli palna tati monshi lo. Iti tora samuga chema, hispanaga tati monshelo, tora samuga chego, hispalkatna puvi monshelo, amchi hummus yang hu paliche, amchi taga hotulichelo, hummus nyohu sawat in plongperi, nyahlang igon meje, amatilla gerge valije. Ako sa itong polion, kahit na uyok. Katu uyok to mo uy. At ang yaling, esim ka. Kau parte minas, kau lawi. Eji, yok to su. Kahit na uy. Nyor no pi yok to. Kaling ko maham yok to. Kaling kui part nyaw hatas. Tula eji, am miskolm pahan yok to. Amput saka eki horti. Unse, mana amput to horti. Sata konpal. Konpal. Unse, mislula yuktaima. Man kutu desi alma ima warn haitima. Amput palsumlai. Unse, jangan. Amput kutu desi manuk tima. Только пун ламтан я хуй. Я не прям на полу. Лежал он на олам. И сразу волки, жеря злостность. Жеря мейки кор пулюх нас. Таки гаскедлас корсе. Гаскедла корте, значит, мы тугарта, мы хотим на барамейке веччас, хундас, тайкуди. Лым нас. Коли тук-тук, только мужской сдали, мужской дус. Ну, c'est Виждланда. Я учил на лыжах. Ну, лыжен муланда. Видно. Я мейки бедна, сукайтеся, но. Я там улен. Ну, еще на мейки рома, вечема. Лым нас, хундама. Еще мы. Bunu se женит. Bunu женит. Еще бала муландас. Еще мы где-то еще больше не ветлан. Кричишь, стреляешь, зуб даешь. А утром второй на баранину вот. Раджагай так. А что, хоть мейте выиграл, тайнечки. Раньше это было, мейте выиграли, ракетница. А что им-то? Уже привыкли этим звуком-то, что? Мен висталис, что это чомса пон мот керкас мунама и с понце вердлама чомин и с волкяса с ербаке вомас рутнас и сие понце джагедемас токо гнс колема а мот понце задя скучишлема и да сие абу джагедемас.
Nyikolaj Szergejevics úgy dönt, nem hajtja álomra fejét, majd kipiheni magát másnap a hómezőkre vezető hosszú úton. Éberen akar tanúja lenni, ha éjjel ismét a faluba merészkednek a farkasok. A fiatal pásztorral együtt virrasztanak a klub egykor templomnak emelt épületében. Hamarosan bekövetkezik, amire Nyikolaj Szergejevics várt. A közeli utcákban embercsődület veri szét az éjszaka csendjét. Itt vannak. Kezdetét veszi a hajsza. Fáklyákkal, fegyverekkel felszerelkezett csapat elhalad a ház mellett. Nyikolaj Szergejevics figyel. Ez még nem az ő ideje. Tudja, hogy az éjszakai látogatók legalább 3-an vannak. De miért hagyják, hogy bekerítsék őket? Miért lövetik le magukat? Egy sebesült vad egyenesen az ajtó felé rohan. Farkas még nem szaladt neki házajtajának. Nyikolaj Szergejevics meg van győződve róla, hogy a menekülő mondani akart neki valamit. Látja maga előtt a villogó szempárt, és úgy rémlik, a küszöbön nem is egy vadállat fekszik. Nyikolaj Szergejevics gyászol. A történtekből csak annyit tud megállapítani, hogy a szokatlan események hátterében olyasmi rejlik,
amivel eddig még nem találkozott. Természetesen nem a férfiakra gondol, akik nagy husángokkal szétverték áldozataikat, miután golyót eresztettek beléjük. Поехали. Indulás előtt a megcsalt férj egy megtöltött puskát fektet maga mellé az ülésre. Ugyanazt a fegyvert, amivel este meglőtte az egyik fenevadat. A tajgában az első adandó alkalommal le akarja puffantani Nyikolaj Szergejevicset is. A vadászbalesetnek álcázott gyilkosság azonban meghiúsul. Nyikolaj Szergejevics és a fiatal pásztor makacsul végig alusszák az utat. Fiatal zürjén szarvaspásztorok fogadják a vendégeket. Az idősek éppen hazatérőben vannak a csordától. A terepjáró hangját már jóval korábban több kilométerről elröpítette hozzájuk a szél. Nyikolaj Szergejevics a sofőrt mindenki meglepetésére visszaküldi a faluba. A tajgában élőket eltölti a remény. A híres vendég végre jóra fordítja az ő sorsukat is. Többen tudni vélik, hogy Nyikolaj Szergejevics egy közeli faluból származik, csak nagyon fiatalon elvándorolt innen. Állítólag, mikor elhagyta a vidéket, egy ismeretlen betegség lett rajta urrá. Hetekig hánykolódott, heves lázrohamok gyötörték, fetrengett a fájdalomtól, naponta többször eszméletét vesztette. Aztán, amilyen hirtelen jött, el is illant a kórság. Úgy mondják, azóta van, hogy minden kérdésre megtalálja a választ.
Правда, да? Ну, сидим. А насчет волков у нас, ой, блин, хоть своих, сам зажжешь. Скушает, скоро уже нас, наверное. Все. С привязи даже вон, в прошлом году замочили. А сейчас как насчет волков-то? И вот воют хотя бы вот, ну, разница. Волки? Да. Не разница, и воют хотя бы. А как ты с ним поделаешь, если нормально поговорить? Они сильно налетают уже вообще. Грызть только хотят. Грызут, что ли? Да они это не столько грызут, сколько они сейчас сапают, вот, и кровь сосут, и спокойно отпускают. Олень потом не может даже идти. Шею и задницу кровь высосет, и олень стоит пьяный, как будто падает. Падаль, короче, получается. Падали? Да, он падает уже. Есть нельзя? Так он обескровленный. Нет, ну, само собой. Такие же мы не трогали, и не надо. Нахрен он мне нужен, может, зараза. Голов 5, например, искусали, а эти самки-то, сейчас у нас получается, если 3 важненьких искусала, значит уже 6 голов у нас уже минус уже. Понял? Минус уже 6 голов. Потому что 3 важненьких и 3 мотыленки внутренности. Ну, как беременные. 6 голов у нас получается уже. Потери сразу. Куда денешься? Вот так и мы смотрим. Волки. Волки, да. 6 голов сразу. Ну, если 3 головы Это не задавили. люди, а волки, да? Ну, волки. Крепко херачат. Волк, который пьет кровь, это же... Это вампир, слышал? А волки вампиры, да? Первый раз Да. слышу. Вот вампиры чистые. Надо когда-нибудь покажу, 100%. Это не соседнего города, это люди. Да кому сегодня вон как видели же. Так-то, что, в принципе, работать-то можно. Можно. Насчет денег еще чуть-чуть зажимает. Ну ничего, как-нибудь опять переберемся. Деньгами? Да. Есть проблемы, да? Не, ну проблемы большие, но как-нибудь можно. Так... Насчет волков это 100%. Они нас замучили уже вот так. Дайте подумать. Nikolaj Szergejevics úgy határoz, elsőként megismerkedik a szarvascsorda bikáival. Őket a tehenektől külön, a szállásukhoz közel, kisebb csapatban terelik a pásztorok. A büszke hímek ez időtájt szarvuk vesztetten vagy kis törött agancsal égtelenkednek. Mint minden reggel, a pásztorok most is beterelik őket a karámba, kiválasztják a szánhúzókat, vagy azt, amelyiket herélni kell, esetleg akiből még aznap élelem lesz.
bikák békésen fogadják. Érzik, hogy Nyikolaj Szergejevics más okból jött közéjük. Akit beszélgető társnak emel ki a többi közül, csupán ártatlan szemeit mereztgeti rá. Érti, amit mond, ám nem érti mégsem, miről beszél. Nyikolaj Szergejevics elmondja a pásztoroknak, hogy a bikákkal semmire sem jutott. Aztán megkéri egyiküket, vigye előtt a közeli erdőbe, és ott estig hagyja magára. Elérkezett az idő, hogy a farkasokkal beszéljen. Szigorúan lelkükre köti azonban, hogy amikor visszatér a vadonból, amelyikük szánnyával várja majd őt, a szemébe ne merjen nézni, és hozzá ne merjen szólni egész úton, míg vissza nem érnek.
Az út 3-szor hosszabbnak tűnik visszafelé. Olyan mérhetetlenül lassú és gyászos, mintha közben szeretteik örökre elhagyták volna ezt a világot. A szánt vezető pásztor nem néz hátra az utazás alatt, és így sikerül Nyikolaj Szergejevicset örömhírrel visszajuttatnia. Véget ér a gyilkolás, az esztelen vérszívás. Csak annyit vesznek el, amennyire szükségük van. A falu nem lesz többé veszélyben. Ígérik a farkasok. А меня не видел, а? Másnap a jókedv egy csapásra elillan. A pásztorok a csordához vezető úton vérét vesztett, de még életben levő pár hónapos szarvasborjukra akadnak. Nyakukon és tomporukon hatalmas szemfogak tépte sebek. Ahogy eddig is, a támadók áldozataikat bekotorták hóval, mintha csak azt akarnák, hogy a fagy elől védő takaró alatt tovább szenvedjenek. Nyikolaj Szergejevics már távol jár. A farkasoktól hozott jó hír megünneplése után ajándékokkal megrakott szánon visszaindult a faluba. Csak most ocsúdnak a pásztorok. A jótevő vendég vajon mivel ért célt? Miért hátráltak meg szavára a tébolyult vadállatok? Mert szépen kérte őket, de tán ígért nekik valamit cserébe? Vagy valóban azoknak van igazuk, akik Nyikolaj Szergejevicsre eleve kétkedéssel néznek, és szélhámos kuruzslónak tartják? A pásztorok vezetője elismeri, hogy hiba volt útjára engedni a vendéget azelőtt, hogy meggyőződtek volna igazáról, de nem hagyja, hogy elátkozzák, hiszen Nyikolaj Szergejevics nem állította, hogy a vész azonnal elhárul. A kérdést pedig, hogy mégis mikor fordulnak jóra a dolgok, nincs kinek feltenni. Часто снятся сны, будто я, и женщина, а птица, и внутри.
kezdték a klubban, Nyikolaj Szergejevics nekilódul, és meg sem áll a repülőtérig. A váróteremben, ahol ideérkezésekor megpihent, ismét átvirrasztja az éjszakát. Ezúttal nem azért, mert a farkasok jövetelét várja, hanem mert az arcára mért kemény ökölcsapás felgyorsította gondolatainak ritmusát. Nyikolaj Szergejevics elhallgatta a pásztorok elől, hogy a tajgában más erőkkel, nagyobb hatalmakkal kell szövetségre jutni. Az ütés utáni lelassult időben feltámadó lelkiismerete ráébresztette, hogy nem futamodhat meg. Most már nem. Nyikolaj Szergejevics ismét úton. Felkéreckedett a közeli gázkitermelő cég helikopterére, amely a nemrég megismert nomád család irányába repül. A farkasok üzenetéből már megsejtette, hogy a hatalom, ami előtt hódolnia kell, a szarvastehenek csordájában testesül meg. Nem véletlenül kerülte eddig ezt a találkozást. Imbolyogva a levegőben, átgondolja, miként cselekedjen. Meglepetten tapasztalja, hogy ezúttal nem érez hányingert a repüléstől.
A vonuló csorda közönösnek mutatja magát az elébük álló idegennel szemben, és bár nem gázolja el, nem tiporja meg, el sem ereszti Nyikolaj Szergejevicset. A szarvasokat nézve fájó melegséget érez a testében. Ráébred, tévedett. Minden másképp történik, mint ahogyan elképzelte. Békésen, egyszerűen és véglegesen. A szíve megállt. A szarvasok körtáncukkal segítik őt utazásában. Nyikolaj Szergejevics elindult. Többé a farkasok nem vámpírok errefelé. A gonosz elhagyta a vidéket.